Sziasztok, én Tuba Gergő vagyok, és ebben a videóban a Willow EmuPort kort fogom nektek bemutatni, ennek is a szétszerelés, összeszerelés és a karbantartási részét, mivel hogy egy hiba jelentkezett ennél a készüléknél, ami egy rezgő, remegő hangot adott, és mivel nem tudtuk csak úgy kideríteni, hogy ránézésre, hogy mi lehet a probléma, ezért a készüléketnek a motorjait kiszereltük, illetve az egyik szűrő részét, vissza szűrő részét és záró részét. Nem szeretném itt az elejét hosszúra húzni, mivel hogy elég hosszadalmas lett ez a videó, így hát majd a videó alatt el fogom mesélni, mondani, hogy végül is mit csináltunk vele, illetve mi az, amit kell erről a kompakt szennyvíz átemelőről tudni, ami szerintem jelenleg az egyik vezető átemelő egység, amit a piacon lehet kapni, és jó minőségű készülék. Ennek a szivattyúnak a legfőbb jellemzője az, hogy száraz anyag leválasztós. Mit is jelent az, hogy száraz anyag leválasztós? Ez a készülék 200 DN200-as csonkkal rendelkezik beömlő oldalon, ami azt jelenti, hogy szálasanyag, moppok, intimbetétek és egyéb hasonló dolgok, amik belekerülnek legtöbbször mostanában. Ez a szivattyú egy felső részben fel tudja fogni a nagyobb darabokat, a kisebb darabok azok be tudnak úszni a tartályba. Viszont a szivattyúhoz nem tud oda kerülni, így a járókereket nem tudja megfogni, eltömíteni, nem tudja tönkretenni a szivattyú motorokat. Ennek a szivattyúnak a tartály az 440 literes, ennek a hasznos térfogata 295 liter. A teljes telep súlya az 450 kg. A telepnek a mérete, a szélesség az 1410 mm, hossza 1390. Amit éppen láthattok, az a szivattyú belseje, amiben közel 4 cm zsíri szap volt. Tehát ezt így kiszedni nem nagyon tudtuk, egy valamit tudtunk vele csinálni, hogy a készüléknek a jobb oldalán látható egy piros kis kar, azaz golyós csap. Ez arra szolgál, hogy magát az egész szennyvíz átemelőt át lehessen mosatni, vissza lehessen mosni. Tehát ezt a zsíri szapot úgy tudtuk eltávolítani belőle a legkönnyebben, hogy a kettes géppel, azaz a jobb oldalival, amikor üzemel, akkor ezt a csapot megnyitottuk, és a szivattyúból fölégította, fölkeverte az iszapot, és kinyomta saját maga.
ennek a szennyvízzel temelőbbnek a fő alkotó elemei. A két darab tolózás szilárdanyag leválasztó tartályhoz, két darab nyomoldali sarokban szerelhető visszafolyásgátló, két darab nyomoldali tolózár, nyomócső kivezetés a strang összevezetésére, egy darab szintjeladó, ami a tartályban helyezkedik el, és ez egy 420 mA-es 0 és 1 méter közötti szintérzékelő. Általában ezek a kékszínű vezetékek, kékszínű távadók, ezek erbés közegbe is beszerelhetők, tanúsítvánnyal rendelkeznek. Egy kereszttartó, ami a talajhoz rögzítéshez van, 2,5 méter szellőzőcső a légtelenítéshez, és egy darab karbantartó szett vakkarima, ami a szivattyú szívó és nyomó oldalához, vagy a nyomó oldalának a helyére való, hogyha bármiért le kell szerelni az egyik szivattyút, akkor el lehessen vinni javításra. És ami még egy fő, tehát még a fő alkotó része, tehát ez a két szivattyú, ami látható, illetve a hozzá tartozó falra szerelhető vezérlőegység, ami már alapban a vilótól ugyanel, hogy be van állítva, nekünk csak le kell ellenőriznünk a beállításokat. Tehát jelen esetben a gyári beállításokat át kellett állítani, hogy minél jobban, minél több vizet, illetve lerakódást ki tudjanak szívni ezek a gépek. Szigorúan nagyjából üzemközben ilyesmi hangja van, esetleg kicsit halkabb. Mivel a szivattyút nem találtuk még megfelelően halknak, ezért a kettes szivattyút újra visszabontottuk, és megnéztük a nyomó oldalát, hogy a benne lévő szálas anyag, eszköz, ami megakadályozja azzal, hogy a járókerékhez oda jusson szálas anyag, hogy ezt eltávolítsuk, és megnézzük, hogy találunk-e benne bármit, illetve a benne lévő golyót, ami üzem közben lezár, hogy ne tudjon átnyomni másik irányba a szivattyú. Figyelj, ez is tudod vissza.
mivel ez a készülék a komplett MOSFET is ki tudja dolgozni saját magából, ezért javasolt erőteljesen a minimum DN100-as átömlési keresztmetszet, mert hogyha valami ilyesmi kerül a gépbe és kinyomja, nehogy dugulást csináljunk az ennél kisebb keresztmetszettel, illetve hogyha a könyökök kerülnek be, azokat is jobb felszerelni 45 fokokkal és azzal összerakni a könyököket, íveket. Ebből a szivattyúból jelenleg 7 különböző emelő magasságú teljesítményű telepet lehet kapni. Így hát ennyi lenne ez a videó, amit készítettem számotokra. Bármilyen kérdésetek van, nyugodtan írjatok kommentet a videó alá. Ha tetszett ez a rész, akkor kövessetek be Instagramon, YouTube-on, illetve Facebook csatornámon is. A következő részig további szép napot nektek. Sziasztok!